Ez a két dolog, amit mindenképpen a viszérre hajlamos betegnél fontos, hogy súlykontroll, minél több gyaloglás. És aki meg megteheti néha, tegye fel egy kicsit a lábát. Sok szeretettel köszöntünk ismét mindenkit, ez itt a Triázs, az RMC podcastja. Ezúttal az RMC csoportból, nevezetesen a VP Med Egészségcentrumból hívtunk egy vendéget. Sok szeretettel köszöntöm dr. Rollász Zoltán sebész, érsebész, viszér specialistát, és ahogy már szokásos, itt van velünk dr. Csermely Gyula, szülésznőgyógyász, auditált útrang specialista. Mai témánk pedig a viszér betegségek, illetve a viszér kezelésnek a modern lehetőségei. Kezdjük egy kicsit távolabbról. Ugye van jó néhány népbetegség Magyarországon, és azt gondolom, hogy a viszérbetegség is ezek közé tartozik. Mégsem fordítunk rá elég figyelmet. Vajon miért van ez? Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Köszönöm, hogy itt lehetek veletek. Igen, a népbetegség, a viszeresség. Azt lehet mondani, hogy lényegében akinek nincs, ott a családban van. Ha a családban nincs, a szomszédban van, de a szomszédban nincs, akkor az ismeretségi körben biztos. Ez egy olyan baj, ami nagyon széles palettáját foglalja. De azt mondjuk, hogy viszeresség, ez egy nagyon széles paletta. Nagyon enyhe állapotok és nagyon súlyos állapotok, és e között egy nagy, széles range, amin elhelyezkednek ezek a bajok. És hát igen, azt nem mondanám, hogy nem foglalkozunk vele, mert ha az ember nézi a médiát, akkor lát mindenféle hirdetéseket, hogy vegyük be a tablettát, és ettől majd elmúlik, meg kenjük be, és akkor majd attól jobb lesz. Tehát azért úgy benne van a köztudatban, de az, hogy mikor kell vele foglalkozni, mikor kell valóban orvoshoz fordulni, ezt valóban kevesen tudják jól. De hogy látod ezeket a népbetegségeket, mert azért te is találkozol jó pár ilyen jellegű esettel. Igen, hát ugye én elsősorban a cukorbetegség, elhízás, ezekkel, és természetesen viszértágulattal is, és akár hiszitek, akár nem a lábon, hanem máshol is találkozunk. Ugye a üvegbemenet környékén, a nagyajkon gyakran látunk viszértágulatot, különösen várandósoknál. De visszatérve, én is azt látom, hogy az emberek úgy tudomásul veszik a népbetegségüket, vagy a betegségüket, és az esetek egy részében, mivel ez egy nagyon gyakori valami, azt gondolják, hogy ez ugyanúgy része az életnek, mint az, hogy reggel föl kell kelni. Mert a szomszédnak is az van, a fiamnak is az van, és sokan nem is gondolkoznak azon, hogy ez veszélyes lehet, vagy ez ellen igenis lehet mit tenni. A kutatások azt mutatják, hogy valamiért a hölgyeket jobban érinti ez a történet. Igen, ez kb. 1-2 az arány, és több oka van. Egyrészt a szülés, ugye az egy kismedencei megterhelés a végtagoknak, a végtag keringésének, ugye a hormonok, a női hormonok, a sex binding globulinnak a szintje, az valamilyen hatással van az erekre, tehát hormonális, életmódbeli és másfajta életciklusbeli okok vannak ebbe, és ide a szülés az egy erősen közrejátszik. Neked mi a tapasztalatod tekintetben, hogy a te praxisodban is megállja ez az aránya helyét, vagy mi az, ami ez még okozhatja? Ez az arány teljesen megállja a helyét, sőt, talán még a hölgyek nagyobb számban is, még az 1-2-nél is nagyobb arányban fordulnak elő. Ennek azt gondolom, hogy az az oka, hogy a betegség egy része ugye esztétikai gondot jelent. Amikor nincs érdemben a betegnek olyan vénás elégtelensége, ami valamilyen egészségkárosodás lehetőségét hordozná magában, akkor is megjelennek bőrben, a bőr alatt átlátszó kis vénák, csúnyák, lilák, és akkor jönnek a hölgyek, hogy ezzel mit lehet kezdeni. Ezek az esztétikai viszerek. És mivel ez őket jobban zavarja, férfiaknál, ugye főleg szőrös lábon egy ilyen tágabb ér azért nem szokott semmiféle problémát jelenteni, ezért ők nagyobb számban vannak itt nálunk. Én azt emelném még ki, hogy ugye ez valamikor még így a törzsfejlődés során lett ez probléma, hogy a 4 lábról 2 lábra emelkedtünk, és onnan kezdve a vénás rendszerünk olyan szinten rendeződött át, hogy
hogy a vénás vérnek a bokánktól föl kell menni a mellkasunk közepéig. És ez egy meglehetősen komplex, nagyon jól szabályozott rendszer, ami ezt működteti. Nem kell sok hibának lenni ahhoz, hogy ez valamilyen, hogy ez nem működjön rendesen, és kialakuljon egy vénás hipertónia, és aztán kialakuljon egy viszeresség az alsó végtagon. Az előbb említetted ugye, hogy azért ebben az arányban a férfiak is jelen vannak. Hogy látod, ott mennyire nyitottak ennek a kezelésére, vagy ők hogy viselik ezt a problémát? Mert ugye ott az esztétika nem feltétlenül az elsődleges szempont. Ez változó, de azért azt lehet mondani, hogy használjuk a szakmában azt, hogy férfi viszér. Tehát ez a kellően elhanyagolt, újnyi vastag, kanyargós, beteg letolja a nadrágját, és már látom az öltözés közben, hogy ez egy műtét. Tehát, hogy a férfiak könnyebben várnak addig, ha nem fáj, nem okoz komolyabb panaszokat, nem törődnek vele. Ezt tudni kell a viszérbetegségről, hogy nagyon érdekes, hogy a látható eltérések és a beteg panaszai között nem feltétlenül van korreláció. Tehát lehet a betegnek olyan vénás viszér, tehát úgy nevezzük, hogy véna szaféna magna, ez a hosszú felületes viszér, általában ez érinti a betegség elsősorban. Tehát, hogy ha ebben kóros áramlás van, akkor a betegnek nehéz a lába, feszül, nyugtalan a lába estére, bedagad, tehát, hogy típusos tünetei vannak, lehet úgy, hogy szinte egyetlen viszér sincs a lábán. Mit tudsz csinálni? Akkor ultrahangot csinálok. Igen. Ultrahangot csinálok, és az ultrahang ezt bemutatja kiválóan, és a betegnek el tudom mondani, hogy egy egyszerű beavatkozással meg tudom szüntetni ezt a vénás elégtelenséget, és el fognak múlni a panaszai. És akkor van a másik csoport, akinek rettenetesen ronda viszerei vannak, de az ember kimegy a strandra, és szokott ilyeneket látni, de semmi panasza nincs. Az ég egyatt a világon. És akkor ő meg nem, főleg ha férfiről van szó, hölgyek eljönnek, vagy csúnya. Igen. Férfiak meg azt mondják, hogy őket nem zavarja. De őket meg elkergeti az asszony. Igen, tehát azt gondolom, hogy ez az 1-2-es arány, ez lehet, hogy valós, csak aki műtétre kerül, az meg 1-3 vagy. Igen, nagyjából. Igen. Mindketten több 10 éves praxissal rendelkeztek. Láttok ezekben, vagy ennek a kezelésében, vagy az erre való odafigyelésében változást mondjuk a 20-30 évvel ezelőtti helyzethez képest? Az odafigyelésben talán egy picit, ugye a magánrendelésen, ahol dolgozom, ott azért ezek halmozottan jönnek ezek a betegek. Tehát én azért ott úgy érzékelem, hogy itt foglalkoznak ezzel a bajjal ők. De úgy átlagban, egy átlag forgalmú érsebészeten nem tudom, hogy ez szignifikánsan változott-e. Az biztos, hogy rengeteg beteg van, és rengeteg beteg ellátatlan. Tehát az általán, hogy a viszeres betegeknek a műtéti várólistája, illetve amennyit várnak a műtétre, az egy, akár másfél év, az rettenetes szerintem. Én úgy látom, hogy amikor végeztem és sebészeti gyakorlatot csináltam, teljesen más technikák voltak a vénatágulatok kezelésére, vagy más műtéti típusok voltak. A stripping, akkor emlékszem, az egy nagyon korszerű dolog volt, de biztos nevetsz rajta, mert ez már nem korszerű valószínű 30 év után. De az 30 éve volt, amikor én ezt láttam, vagy már több is, és hát azzal, hogy nagyon korszerű és kevésbé invazív műtéttechnikák létrejöttek, azért a pácienseknek a kedve, úgymond a műtéte sokkal inkább megvan, hogy nem sok-sok metszés történik. Régen szinte össze-vissza volt vágva a lába, nem egy páciensnek nem, te ezt jobban tudod, hogy igen, mi volt 30 évvel ezelőtt amit említesz a strippinget, én is, amikor kezdtem a pályámat, az volt a nagyon modern. Az én is így tanultam, hogy ez a szuper. És az hogy is volt, hogy kit húzogattátok a vénát? Lényegében igen. Tehát, igen, hogy ezt a hosszú vénát, amit az előbb említettem, azt fönt is megkerestük, meg lent is földugtunk benne egy nagy fémszálat, fönt-lent rákötöttük, aztán kihúztuk. És ezt megelőzően hogy operáltatok? Na hát igen, pont ezt akartam mondani, hogy nem olyan régen volt egy betegem, akinek egyéb más baját operáltam, és ránéztem a lábára,
úristen, mondom magának, milyen műtétje volt, és akkor mondta, hogy visszaér, és lefotóztam. Tehát az még a stripping előtti kor Igen. volt, az úgy nézett ki, mint egy cápával találkozott volna körülbelül. Igen. Tehát szana szét vagdalva össze-vissza a lába, persze ki is újult, mert hogy nem megfelelő volt akkor a gondolkodása a viszerességről. És akkor jött a stripping, ami azt kell mondjam, hogy amit a mai napig állami ellátásban most is csinálnak, hogyha az ultrahanggal előtte kiegészítik előtte ultrahanggal, azért hogy hosszú távon nem ad rossz eredményt. Mhm. Na de hát nagyon fáj. Tehát a betegek aztán kék-zöldek hetekig nem tudnak dolgozni, zsibbad a lábuk, sok-sok mindent lehet mondani. De hát amíg régen az volt, addig csak azt használtuk. Hát most a világ kifordult magából 10 éve. Ugye most már itt vannak a nekem modern technikák. van egy pár kis vénatágulatom, de még férfi lévemle nem döntöttem a műtét mellett. És Gyere, megútrahangozlak. jó, és ez mennyire fáj, ez a műtét? A műtét maga mennyire fáj, hogyha lézerrel operálsz? A lézeres ugye az a hőhatáson alapuló És módszer. utána mi van? Még ez is fontos, hogy nem kell, meddig nem tudok síelni, vagy ilyesmi. Röviden összefoglalom. Igen. Tehát vannak hőhatáson alapuló módszerek, meg hőhatást nem használó módszerek. A hőhatáson alapuló módszerek a leggyakrabban végzett beavatkozások, ezek a lézer, mikrohullám, radiofrekvencia. Ezeknél a beavatkozásoknál ezt a vénát, amit régen kitéptünk, azt belülről hőhatással roncsoljuk el. Azért, hogy a hőhatást ne érezze a beteg, ezért a véna lefutása mentén néhány pici szúrásból adunk érzéstelenítőt. Aha. A beavatkozásnak van egy pár perc része, ami egy kicsit kellemetlen, beadjuk az érzéstelenítőt, és onnan kezdve ő definitíven nem érezhet semmit, mert amikor fölforrósodnak a szövetek, hát ez rettenetesen fáj. Na, de hát az érzéstelenítő ez megszünteti. Lényegében azt kell mondjam, hogy a betegek 70%-a beavatkozás után azt mondja, hogy ez ennyi volt. Mondom, igen, ez ennyi volt. Hát ha ő ezt tudja, akkor sokkal előbb jönne. Aha. Tehát a visszajelzés mindig nagyon pozitív. Főleg, amikor elmondjuk, hogy megkapja a harisnyáját, és saját lábon hazamegy. Tehát volt, aki megkérdezte, hogy kell-e járókeret, vagy bot. Hát mondtam, hogy ne menjen ki járókerettel, mert szégyelni fogom magam, hogyha úgy megy ki onnan. Mert hogy itt másnaptól lehet jönni-menni. Ezt lehet használni, ezt a végtagot. És mikor sportolhatsz utána? Hát egy hétig azért nem javaslom. Aha, egy hétig. Ja. Igen, mert hogy ugye azért a sportolás az megemeli a vénás nyomást a szervezetbe, hasprés, stb., hogy ott azért nyugodjanak meg egy picit a szövetek, és egy hét után el lehet kezdeni mozogni. Ha sielni szeretnél, Igen. akkor azért gyere egy pár héttel korábban beavatkozásra. Nehéz nálam ilyet. És hogyha mondjuk csak itt vannak tágulataim, akkor is a teljes szafénát... Ez azért csináljuk az ultrahangot. Tehát Aha. az ellátásban a forradalmi változás az, hogy régen a sebész elküldte egy mélyvénás ultrahangra a radiológushoz a beteget, hogy a mélyvénái rendben vannak-e, és aztán utána meg elkezdte kiszedni, amit látott. Most a sebész kezébe átkerült az ultrahang, megtanultuk használni, természetesen nem annyira professzionális, mint egy radiológus, de azért a felületes vénás rendszer megítélése az nagyon jól megy, és akkor gyakran van, hogy a betegnek csak a lábszárán vannak a viszerei, és a betegség oka az fönt van a lágyékhajlatban. Ezért kell minden egyes beteget ultrahanggal megnézni. Akkor tudom megmondani, mit kell csinálni vele, ha csináltam egy állóhelyzeti ultrahangot, és ez megint nagyon fontos. Tehát, hogyha egy vénás betegnek, ahogy mondtam, ugye, ahogy lábra álltunk, megváltozott a hemodinamikánk. A vénás rendszerben a legnagyobb a nyomás a talpunknál. Hogyha vízszintesbe kerülünk, a vénás nyomás egy magasságba kerül a jobb pitvarral, ugyanannyi. Nem fog látszani semmi a vénákon. Föl kell állítani a beteget, hagyni állni. Telődjenek föl jól a vénái, és akkor ott lehet látni, hogy nem zárnak rendesen a billentyűk, ki vannak tágulva, stb. Hát ez a probléma, hogy az agyunkba kevesebb vér jut mostanában. Ez egy másik kérdés. Ha már egy kicsit a műtéti eljárás is szóba került, annyit lépjünk csak vissza, hogy ugye beszéltünk arról, hogy ez egy esztétikai kérdés is, de van, amikor ennél több. Hol van ez a határ, vagy milyen jó útmutatót tudunk adni arra vonatkozólag, hogy mikor kell elmenni igenis egy ilyen vizsgálatra, egy ultrahangvizsgálatra, ahol szakember erre ránéz. Én azt gondolom, hogy mindig az a kérdés, hogy a betegnek van-e tünete, vagy nincs. Akinek tünete van, lábdagadás, lábfeszülés, nehéz lábérzés, nyugtalan láb, az jöjjön. Akinek látható viszeressége van a lábán, egyre inkább megjelennek ezek a kanyargós viszerek, azok is mindenképp jöjjenek,
Mert azt kell mérlegelni, hogy várható-e ebből a viszerességből szövődmény. Azt kell tudni, hogy ezek, hogy normálisan a vénák ilyen egyenes kis csövecskék, amiben szépen folyamatosan laminárisan megy az áramlás. Hogyha kanyargósá válnak, kitágulnak, akkor azt szoktam mondani, hogy bolyong benne a vér egy kicsit. És a bolyongásnak az lehet a vége, hogy eltéved, és akkor lesz egy viszérgyulladása. És ifjú koromban a viszérgyulladásra, felületes viszérgyulladásra legyintettünk, de amióta tudjuk, hogy a perforáns vénákon keresztül azért az első 40 napban a mélyvénás trombózis tüdőembóliának a valószínűsége jóval nagyobb. Ugyan 5 éve került be az Európai Érsebész Társaságnak a guideline-jába, hogy azért ezt sokkal komolyabban kell venni az ilyen típusú viszérgyulladásokat. Nagyon komoly viszérgyulladás. Tehát nem egy egyszerű viszértágulatról beszélsz, Nem. hanem amikor gyulladás is. Amikor ezek a nagy tágulatok Igen. begyulladnak. Igen. És azért érdemes eljönni a nagy tágulatoknál, mert ha fölötte elégtelenség van, akkor szoktam mondani a betegeknek, hogy nem érdemes megvárni a szövődményt, mert a szövődményből kigyógyítjuk nagy nehezen, és ugyanazt a műtétet meg kell csinálni, amit a szövődmény előtt is megcsinálhattunk volna egy normális kiértékeléssel, a beteg tájékoztatásával, és akkor megszabadult volna a szövődménytől. 40 napig szúrja magát, harisnyát volt, és lóg egy kicsit a feje fölött a tüdőembólia Igen. lehetőség. Kérdezném, hogy ez a nyugtalan láb szindrómánál, hogyha abszolút nem látok tágvénát, akkor is elképzelhető, hogy van egy véna tágulata, csak ultrahanggal vennénk észre? Igen. Tehát nem csak vasat szintet nézzek meg a szokásos stresszlesleg kivizsgálás, hanem legyen egy ultrahangja is. Én azt gondolom, főleg ha a családban is van, tehát meg lehet kérdezni, hogy van-e viszeresség, vagy volt-e vénásbetegség a családban, akkor egy ultrahangot érdemes róla csinálni, Igen. mert én magam is ezeken azért meg szoktam lepődni, amikor bejön egy fiatal hölgy, és nem látok semmit a lábán, és azt mondja, hogy dagad, feszül, nehéz. Hát mondom, jó, persze csináljunk ultrahangot. Hoppá. Olyan refluxa van, mint a húzat. És nem kell nagyon kitágulnak lenni a vénának, tehát így, de tágulat van, és a reflux az azt jelenti, hogy normálisan csak fölfele megy a vér, nála meg fölmegy és visszafolyik. Igen. És ez a reflux, megszüntetjük a refluxát, megszűnnek a panaszok. Ha már itt korról is, tünetről beszéltél, szerintem nagyon sok olyan tévhit van, vagy sztereotípia, amit az emberek gondolnak, viszeres csak idős ember lehet, ugye csak nőket sújtja, csak akkor, amikor már nagyon fáj. Ez mennyire igaz, vagy mennyire nem igaz? Hát az, hogy csak az időseket sújtja, ez nem igaz. Ugye ugye van egy genetikai hajlam is. A kötős szöveteink azok nem egyforma erősek. Más a hajunk, más a szemünk, más a bőrünk, és más a kötőszövetünk is. Vannak olyan betegségek, olyan extrém ritka betegségek, amikor valakinek annyira gyenge a kötőszövete, hogy nagyon súlyos életveszélyes aortaszövődményeik lehetnek. De szerintem itt is egy range-en helyezkednek el az emberek. Tehát van, akinek gyengébb a kötőszövete, lágyéksérve lesz, köldöksérve lesz, viszeressége lesz. Tehát, hogy van egyfajta genetikai hajlam, és akkor jönnek a 18 éves fiatal emberek szépen kifejlett viszerességgel. Mert hogy elmondja, hogy anyunak is volt, apunak is volt, és hogyha a családban két embernek, mind a két szülőnek van, akkor a valószínűség több mint 90%, hogy viszeres lesz valaki. Tehát ez nem az időskor betegsége, ez függ a beteg alkatától, a genetikai alkatától, meg hát nyilván attól is, hogy mennyit áll, mennyit ül, de hát mondjuk ebben a világban szinte mindenkinek álló vagy ülő foglalkozása van. Tehát, hogy amióta két lábon állunk, azóta ez a probléma velünk van. Ha már Állatoknak nincs viszértágulata? Én nem tudok róla, hogy Nem lenne. tudsz róla. Nem. A zsiráfnak például egészen különleges bőre van, az annyira feszes, hogy ilyen az ő szíve, Igen. meg a patája közötti távolság az 1,5 méter. De olyan a bőrszerkezete, hogy nem tud kitágulni Aha. a véna. zsiráfokon még nem volt a te praxisodban ezek. Nem, zsiráf még nem volt. Ha már itt az életmód dolgokról beszéltél, fontos ezt is megemlíteni, hogy mit kéne tenni azért, hogy ez ne legyen. Igen. Sokat mozogjunk, lehetőség szerint. A lábszár izomzatot szoktuk vénás szívnek nevezni. Tehát, hogy azt jelenti, hogy ha az működik, akkor az erősen pumpálja vissza a vért a szív irányába, és amikor ülünk, meg állunk, akkor az nem működik. Tehát a gyaloglás, a fizikai aktivitás az nagyon sokat számít. A testsúly. Tehát, hogy minél nagyobb súlyt hordoz a végtag, annál nagyobb főleg a hasi nyomás, az nyomja a vénákat, az áttevődik az alsó végtagra. Tehát ez a két dolog, amit mindenképpen a viszérre hajlamos betegnél fontos, hogy súlykontroll, minél több gyaloglás. És aki meg megteheti néha,
tegye fel egy kicsit a lábát. És ez ilyenkor nagyon jót szokott tenni, nem dagad. Egyébként még azt is megjegyezném, hogy súlyos vénás betegség nélkül is tud dagadni az emberek lába. Tehát volt olyan vizsgálat, aminél pletizmográfiát végeztek, az azt jelenti, hogy megmérték a végtagnak a térfogatát. Kizártak minden vénás betegséget, megmérték reggel, és megmérték este. És este nagyobb volt a végtag térfogata. Tehát, hogy valahogy a két lábon állásunk miatt egészséges embernél is pici kis ödéma a végtagon azért kialakul. Ezek reggel elmúlnak, hát vízszintesbe kerülünk, és akkor ezek az ödémák kiürülnek belőlünk. De ugye szakmádból adódóan, Gyula már is megfogadta a szabályokat, szakmádból adódóan ugye nagyon sok hölgyel találkozol, és aki ismer téged, tudja, hogy te egy ilyen nagyon, nagyon nyílt ember vagy, aki beszélsz a problémákról. Hogy ők hogy veszik azt, hogyha te esetleg megemlíted, hogy ezzel foglalkozni kellene? Tehát mennyire veszik ezt nyitottan? Hát ugye sokszor, hogyha ez a vulván van, ez a nagy ajkon van ez a tágulat, akkor ők kérdezik meg, hogy hát tudunk ezzel valamit kezdeni, vagy veszélyes-e, vagy kell ezzel valamit kezdeni. És ilyenkor egyszerű a beszélgetés. Hát hogyha, ezt leveszem azért a lábomat, visszaveszem. Hogyha azt látom, hogy van egy nagyon tág vízszerre a lábán, akkor ez egy nehéz kérdés, mert az egyik oldalon fölhívhatnám a figyelmét rá, de a másik oldalon ez egy nem egy elegáns mondat. Egy érzékeny tény. Egy érzékeny terület. Tehát én azt gondolom, hogy én azt, hogyha valakinek van egy extrém súlygyarapodása, azt sokkal könnyebben felvállalom, hogy elkezdem kommunikálni a páciensnek, mint hogy van egy vízszértágulata. Tehát vagy ő is látja, tehát az, hogy egy vízszérgyulladása van, az egy más dolog, meg az akútan kezelni kell. De azt gondolom, hogy ez egy olyan népbetegség, amit hát egy esztétikai betegséget az ember nem szívesen tesz szóvá, mert esetleg bántó lehet. Hozzátéve, hogyha a súlygyarapodás, túlzott súlyról beszélek, az is a legnagyobb óvatosság és udvariasság mellett is tud bántó lenni, mert mást hall ki a páciens belőle, mint amit én szeretnék neki mondani. De ezeken én elmondom, és láss csodát, sok páciensem jön vissza egy radikális fogyás után, és büszkén mutatja, hogy én voltam a kiváltója ennek a dolognak, hogy fölhívtam a figyelmét rá, hogy szabályosabbak lesznek a ciklusai, nagyobb esélye lesz, hogy várandós lesz, jobb lesz az életminősége, jobban fog aludni, stb. Tehát ez egy olyan terület, aminél fölvállalom ezt a dolgot. Egy vízszértágulatnál én nem. Lehet, hogy rosszul teszem, nem tudom, hogy... Hát akkor, hogyha nagyon kanyargós, nagy viszerei vannak, akkor nyugodtan mond neki, mert szívődménye lesz. Vagy hogyha bőrtünete van. A bőrtünet az azért van, mert annyit pang a vér ott lent, hogy elkezd halványan ilyen pöttyösen bebarnulni, aztán bebarnulni, és aztán elindul a végtag a krónikus vénás elégtelenség irányába, a súlyos krónikus vénás elégtelenség irányába, és ez meg lábszárfekélyhez vezethet. Ja. Tehát, hogy azért a populáció 3%-ának lábszárfekélye van. De az a cukorbetegség, igen, de hát abban benne vannak a cukorbetegek, de az is a népbetegségnek a kategóriájában. Igen, abszolút. Tehát ez egy rettenetes nagy szám, és 1-2% meg olyan vénás fekélye van, amelyet élete folyamán, nem mondom, hogy mindenkinek van, de hogy valamikor volt fekélye. És amikor ezeket látja az ember, akkor azt nagyon komolyan kell már venni. Tehát mert az onnan kezdve a lábszár fekély kialakulása az olyan életminőség romlás a betegnek, ráadásul állandó infekcióforrás, szepszis forrás, tehát hogy a lábszár fekélyből meggyógyítani az embereket, az már jelentősen túl van az esztétikai problémán. Segíts még azzal egy kicsit képbe kerülni, hogy összefoglalván azért ezeket egy kicsit, hogyha valaki rászánja magát, hogy igenis el kell mennem orvoshoz, addig a pillanatig, amíg az utókezelést is véghez vittek, körülbelül mennyi idő telik el, vagy hogy kell ezt az egész folyamatot elképzelni? Hát ugye van egy konzultáció, amikor remélhetőleg diagnózishoz jutunk. Ha meg kell operálni, akkor általában 2-3 héten belül túlesik a műtéten. Akkor
Hát onnan kezdve nagyon függ, hogy mit hozott magával. Tehát egy kis viszeresség után az úgynevezett oldalágakat, amikor a viszér betegségből a műtét után valódi esztétikai viszerességet csinál, akkor egy hónap múlva kap egy kiegészítő úgynevezett szkleroterápiás kezelést. Akinek nagyon csúnya viszere van, ott én azt szoktam mondani, hogy várjunk 3-4 hónapot, húzódjanak vissza, megszüntetjük a kiváltó okot, azt a plusz hidrosztatikai nyomást, ami ezt az egész bajt fenntartja. Ha ezt megszüntetjük, akkor érdemes várni, hogy azok a szerencsétlen vénáknak a tónusa egy kicsit térjen vissza, kezdjenek összemenni. És egyébként ez nagyon szépen látszik. Tehát ilyen vannak műtét előtti, műtét utáni képek, mindenféle utánkezelés nélkül csak magának az úgynevezett refluxnak, ennek az oknak a megszüntetése. Van olyan férfi, aki visszajön, és azt mondja, hogy doktor úr, az a 2 kanyarot engem egyáltalán nem zavar, engem hagyjon békén, ez tök jó, és hagyjuk így. Nyilván a hölgyek nem így van. Igen. Mert még ott is van valami, azt még mind. Összességében azt gondolom, hogy van akinek évtizedek alatt alakul ki, és ilyen 3-4 hónap alatt rendbe lehet hozni a lábát. Ahogy a fogyókúrára is mindig megvan a jó idő, hogy mikor kezdjük el vagy a Beachbody eléréséig, vagy nem tudom, karácsony után hirtelen. Erre van a viszérkezelésre jó idő, amikor ennek érdemes nekiállni, mert ezért tudjuk, hogy mondtad is, hogy mondjuk nyáron a strandon nem biztos, hogy az ember szívesen mutogatja a viszereit, hogy érdemes ezt elkezdeni, vagy ennek nekiesni. Igen, mivel a kezeléseink után általában kell hordani a páciensnek kompressziós harisnyákat, amelyek elősegítik a gyógyulását, csökkentik a műtét utáni kellemetlenségeket. Ezek ilyen elég erős szövésű harisnyák, néha megküzdenek velük, de azért lényegében mindenki föl tudja húzni. Hát azt nem jó nyáron viselni. Tehát én azt szoktam mondani, hogy azért ezt érdemes inkább ősztől tavaszig csinálni. De most nyilván vannak tanárok, meg olyanok, akik szabadságukat áldozzák inkább a betegségükre, mert azt mondják, hogy nem akarnak táppénzre menni, bár ezzel a bajjal nem kell. Azért nyáron magát a műtétet elvégezni el lehet, hogyha a beteg a harisnyát szeretné hordani. Az utókezelések viszont biztos, hogy inkább a hűvösebb időben való. Még egy vége felé beszéljünk egy kicsit a kiegészítő területekről, mert ugye itt az érsebészeti központban nem csak viszérkezelés folyik, hanem azért vannak egyéb más szakterületek is, amik támogatják ezt az egészet. Kicsit mesélsz erről, hogy ez miért vagy tartottátok annó szakmailag ennyire fontosnak, mondjuk akár az angiológiát, a kardiológiát is ott tartani emellett? Azért, mert az érsebészet az érbetegekkel foglalkozó szakterületeknek egy része. Az érbetegség ma Magyarországon szintén népbetegség. Rengetegen dohányoznak, diabéteszesek, elhízottak, és az erek ugye messzesednek, szűkülnek, és nagyon változatos korképek csoportja tud kialakulni emiatt. Kardiológián a kardiológusok foglalkoznak ugye az infarktusos betegekkel, ott a koronáriák szűkülnek be. Neurológusok foglalkoznak a sztrókosokkal, ott a nyaki erek szűkülnek. Érsebészek foglalkoznak a végtagokkal, meg a hasi, meg a mellkasi szűkületekkel, tágulatokkal. És hát igazság szerint egy jól működő rendszerben, ha ez lenne mondjuk nálunk Magyarországon, akkor sok angiológus kellene. Angiológus belgyógyász, aki ezeknek a betegeknek beállítja a rizikófaktorait, foglalkozik velük, vérnyomásukat nézi, stb. És akkor, amikor ez a betegség eljut egy olyan stádiumba, akkor jönnek az érsebészek, jönnek a szívsebészek, jönnek a neurológusok, és akkor aktuálisan kezelik azokat a szövődményeket. És azért gondoltuk, hogy legyenek itt együtt, mert így komplexen tudjuk a betegeket kezelni. Vannak olyan belgyógyászati, az ereket érintő olyan belgyógyászati korképek, amelyekkel az angiológus foglalkozik, nem is az érsebész. Alapvetően például a legegyszerűbb, amit tudok mondani, azok a mélyvénás trombózisok. Tehát így az érsebésznek a haja égnek áll, ha mélyvénás trombózisa küldik a beteget hozzá, mert ez nem sebészeti korkép, az egy belgyógyászati korkép. Néha kell sebészt megkérdezni, de az ezrelékekben van. Tehát azért gondoltuk, hogy együtt legyenek ezek a szakmák, mert komplex módon tudjuk őket egymáshoz irányítani. Angiológushoz is megy viszeres, átküldi hozzám is jön mondjuk a Raynaud-szindrómás, akinek elfehéredik, ellilul, fáj a keze hidegben, és ez egy speciális kivizsgálást igényel, küldöm az angiológushoz, akinek az alsó végtagi panasza mellett mellkasi panasza van, az megy a
kardiológushoz, tehát hogy azok az intézmények működnek jól, akik ezt a meglehetősen komplex, nehéz beteganyagot együtt tudja kezelni. Hát szerintem kaptunk most muníciót ehhez, hogy akkor kit, hogyan, hova referáljunk, illetve reméljük, hogy mindenki egy kicsit most végignézi azt, hogy el kell mennie egy érsebészhez, és meg kell nézetni azokat a visszereket, amit eddig nem nézetett meg. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést nektek, önöknek pedig a figyelmet, hamarosan jelentkezünk a következő résszel.